Köszöntöm Önöket, kedves nézőink, jó estét kívánok! Ha tehetik, még használják ki a holnapi napot, mindenképpen töltenek minél több időt szabad levegőn, hiszen ismét változik a Kárpát-medence időjárása. Holnap a késő délutáni esti órákban egy újabb csapadéksáv éri el térségünket. Az előttünk álló éjszakai órákban általában változóan felhős lesz az ég, északon lesz több a felhő, a hőmérséklet pedig hajnalra 1 és 6 fok közé csökken. Holnap délelőtt az északi, illetve a nyugati területeken kezdődik felhősödés, délen még nagyon kellemes napos idő lesz, ennek megfelelően, hogy gyorsabban emelkedik majd a hőmérséklet, a délutáni órákban pedig már 12 és 17 fok közötti értékeket mérhetünk, késő délután, illetve kora este északon, északnyugaton már egy-egy futózápor előfordulhat.